Minden műsor elején van egy rész, amikor bemutatják, hogy a műsorvezető milyen elfoglalt, tehetséges, fontos és édes ember. Hát itt nem lesz. Persze én is elfoglalt, tehetséges és édes fontos ember vagyok, és akkor mi van? A könyökömön jövök ki. Csinálok egy csomó mindent, szeretem is persze, de azért ez is egy verkli. Ne értsenek félre, így akartam élni. Na de minden nap? Tudom, aki izének megy, az ne izéljen, mint a fürdős izé. Nem is az, mert rengeteg szép van a napjaimban, sok örömmunka jut a muszáj munkákra, és végül is szabad vagyok. Talán ez a legnehezebb, hogy én döntök a sorsomról, és érzem, hogy most megint döntenem kell. Valami nem stimmel. Dobozban élek. Lehet, hogy kívülről úgy látszik párnázott, csillogó aranyszelencében, de az is egy doboz. Munka, család, munka, család. Haverok, fejfájás. Valami kéne, valami más. Nem egy délutánra kéne kimozdulni, hanem komolyabban. Agyilag kéne változtatni, vagy legalább megnézni, hogy mások hogyan élnek a saját kis dobozaikban. Néha azt érzem, hogy valaki rakjon bele egy dobozba és küldjön el valahová, ahova eszembe se jutna magamtól elmenni. De hát ilyen úgy sincs. Jaj, hát itthon vagyunk. Hát ezt én tudom. A vágóhíd, akkor mi lesz? Hentes leszek vajon? Vagy operaénekesnő? Hát meglátjuk. Üdv a Vágóhídon, tehát Vágóhíd. A Biva és a Bika között elhaladva a víztorony mellett kell tovább menned. Jelige Pernye. Hát menjünk. Víztorony mellett balra. Na de hol van bármi? Jelige Pernye. Pernye. Dobolnak például, az már szimpatikus. Emberek, élő emberek vannak. Jó napot, sziasztok! Jelige Pernye. Én lennék. Személy? Én lennék. Te vagy van Pernye? egy sejtésem, szavasz András. Szevasz, akkor engem ide küldtek. Hozzád? Hozzátok? Így van. Kicsit kovályogtam itt, hogy... Az R33-ban. Az R33-ról én hallottam már. Elsősorban ez a kert. Itt ebben a pillanatban biztos voltam benne, hogy ha eddig nekem aggódni kellett, hogy mit kell felemelnem, leraknom, bemennem, lecsúsznom, átkúsznom, akkor itt végre a saját terepemre akadok. Van klub, van stúdió, Aha. kis klubszoba, majd mindent bemutatok. És akkor itt mindent ti csináltok, sorjában. szemetet szedtek, elintézitek, ti vagytok a mindenesek, és ebben te mi vagy? Te vagy a kultúrházigazgató? Én vagyok a kultúrházigazgató bácsi, így van. Meg szabad kérdezni, mennyi idős vagy? 38 leszek. 38 éves korodra kultúrházigazgató lettél, az nagy dolog. És mióta csináljátok ezt, vagy mióta működik? Amikor felköltöztünk Pestre, Nyíregyről, akkor a Szikra volt az első olyan hely, ahol lehetett élni, ott lehetett lakni, ott lehetett maradni. Na várjál, ti itt laktok? Nem itt lakunk, de itt élünk. Aha. Ezt így fogalmaznám meg. Nagyon sok esetben, mint ahogy te is itt fogsz aludni, ugyanúgy nagyon sokan szoktak itt aludni. Megesik, hogy én is, hogyha egy olyan melófázis van, hogy reggel itt kell maradnak, hogy én is itt alszom. Ezeknek a helyeknek mindig az a varázsa, hogy a környezettől óhatatlanul elkezdesz lazábban viselkedni. Itt valószínűleg nem a spanyol etiket számít, itt valószínűleg senki nem fog megszólni, hogyha esetleg csúnyán beszélek, vagy nincsen élére vasalva a nadrágom. Gabriel barátomat hagy mutassam be. Szia, Gabriel! Szia, Gábor Zoltán. Helyi bútordarab, együtt szoktuk kidobni a szelektív szemetet, de most te is besegítesz. Come on! Megyek, dolgozom, ha kell. Melyik a legkönnyebb? Hát például az. Én viszem a nehezet. Annyira Én vagyok megtaláltam a legerősebb. legkönnyebbet. Gyertek, gyerekek!
Te is egyébként neked van elképzelésed arról, hogy ahova most kidobjuk, onnan, ahova kerül, az szelektíven megy tovább? Én nagyon remélem, hogy igen. Ez most egyébként tök nagy divat lett. Ez egy szimpatikus dolog. És nem is hülyeség végül is, mert főleg, hogyha újra felhasználják, akkor ezzel ténylegesen egy pici lépés, de támogatjuk vele a természet akkor amennyire megőrzését. Ökók vagytok. Ledöbbentem, hogy ilyen ökotudatba ütközöm már is kora reggel. Maga a szemétlevívés az kora gyerekkoromtól kezdve rendszeres és gyűlölt feladatom. Közben azért kezdett nekem leesni, megismerve azt, hogy itt a hely vezéralakjának és megálmodójának a társa vagyok, hogy ő ezt komolyan veszi, és vannak szabályok, és ANTS, és egészségügy, és önkormányzat, és hogy összegyűjtik a szemetet, és kidobják. És ha már kidobják, akkor az már legyen szelektív. Azt a mindenit! Azt a mindenit! Hello! Hello, sziasztok! Na, és itt zajlik az itt lét. Az itt Mondta okosan András. Nem egy hippi kommuna tanyának kell ezt elképzelni. 10 évvel ezelőtt még lehet, hogy az lett volna, ha 10 évvel ezelőtt jössz ki ide, akkor azt látod, hogy hippi kommuna van, meg fetrengés a földön sok esetben, de én oda is vezetlek, gyere csak. Na, mi hova vezet? Most megint dolgoznunk kell? Nézzük meg a kollégát. Hello. Hadd mutassam a barátomat, Raj. Szevasz. Hajos András. Mit csinálsz? Fontos itt most. Hát a leharcolt bútorok újjávarázsolása folyik itt. Ez neked a munkád, vagy te itteni közösségi tagként? Szakközösségi tag. Tehát te nem kárpitos vagy, Nem, csak nem ügyes a kezed. Ha mutasd, akkor valamit csinálj, és akkor én meg csinálom utánad. És akkor majd kijavítod. Egyszerűen annyi a lényeg, hogy ezt Ugye a józan paraszti észre megnézzük, hogy ne legyen csúnya. egyenes legyen. Nekem ez volt a bajom nézzen mindig ki az ilyen valahogy. dolgokkal, hogy türelmetlen voltam eleinte elgondolkodni. Hát ez nem lett Azt majd tökéletes. kalapáccsal beütjük. Ja, kalapáccsal? Ez Persze, ilyen ez fölé egy ment ez- egy kicsit. Mit szólnál hozzá, te ütnéd, én meg utána rákalapálnék. Ugye ezt addig ütöttem, amíg kiütöttem. Most ezt elhiszed, hogy ilyen van? Nem baj, jó. De ezt nem hiszem, hogy bárki más rajtam kívül képes. Nem egy kárpitos műhely, és nem kárpitosok vagyunk. Bele tudok én is merülni dolgokba, de mondjuk azt nem hiszem, hogy egy ilyen fotelt akár végig tudnék csinálni. Ez nem nekem való. Nettó mennyi időt vagy itt egy nap? Vagy mondjuk heti Ezt valahogy szinten? napokig nem jövök, de valahogy napokig vagy hetekig itt ragadok. Tehát itt alszom. Itt is alszol néha? Itt is alszom néha, így van. Ezt megengedheti magának egy ember, hogy itt ingyen jó felségből kárpitoskodjon? Segítünk egymásnak mindenben, amiben tudunk. Mert mindannyian szeretnénk így élni, nekem is volt a zenekarunkkal egy ilyen korszakom, amikor ez a semmi se számít, csak aztán egy idő után az elmúlik. Meg az embernek gyereke lesz, meg akkor lakáshitele, meg Te mennyire vagy beágyazva a Semmilyen hitelem nincs. társadalomba? Semmilyen hitelem nincs. Szabad ember vagy? Teljesen. Gyereked van? Nincs. Hát akkor nem csodálom, hogy ütöd a bútorokat. Ebben a laza, lassú, nyugalmas, átgondolt életbe az a vonzó, hogy ez így normális. Nem az, hogy reggel fölkelünk és beszállunk egy buszba vagy egy autóba, örjöngünk egy órán keresztül, hogy bemenjünk valahova, ahol ordítanak velünk. Hát, hogy az nem normális. Sziasztok! Nem zavarok? Nem zavar. Ti kik vagytok, mit csináltok, mit tesztek, hol laktok? Este 7-kor nyílik egy kiállításunk, és arra készülődünk. Akkor most képzőművészeket látok? Hát a képzőművész úr az Toni. Szia, Hajos András. Tokácsomtal, szia! Hajos András. Dózs Melinda. Hajos András. Kormány Vera. Ti csak így itt ismerkedtetek meg, és ennek Ferjének kapcsán... a barátja vagyok. Ja, hello. Tehát, hogy ti nem így egy művész csapat vagytok, Nem, és hanem... régi barátnőm is. Aha. Ezek montázsok? Igen. Montázsolgattam kamaszkoromban, amikor a színes újság, meg a nyugati autó, meg a kivillanó női vál az még izgalmasabb volt, mint ma, mert nem lehetett az interneten mindent látni, és mindent belülről is. Úgy szerettem. Anyám nem szerette, mert nem raktam újságpapírt a montázs művészeten és az ő szőnyegek közé. Mivel foglalkozol egyébként? Én mérnök vagyok civilben.
Atomreaktorok biztonsági számításaival foglalkozom. Atomreaktorok biztonsági számításait, de akkor nem vagy rádióaktív. Nem. De várjál! Majdnem megküldted a szememet. Innen jobb, hogyha fölmászol. Ja. De ennek olyan hangja van, én úgy gondoltam, hogy fölmegyek és átlépek rajta. Jó, én ne arra, hogy a saját méretedet. Ez nem, én ebben nem bízom, ebben a kis izében nem bízom. Pedig elég biztonságos. Na de hát ez hogy maradok? Hát úgy, hogy az ott alul be akar. Nem szeretek létrán lenni egyébként. Innen add be, légy szíves, és ne engedd el a létrát egy másodpercre se. Ez nem jó nekem itt fönn. Az a baj, hogy szakad szét, de én nem merem ezt elengedni. Nem én fogom fölrakni. Szépen bevallom, hogy nem jó ez nekem itt fönn. Jó? Jó, felrakjuk, akkor mi van? Nek béna vagyok, hát érzem, hát nézd meg. Hozzán nyúltam, és már szétesett. Nem szeretek rétrán állni föl. Én vagyok a hülye, hogy miért megyek föl, én nem tudom előre, mert tudom egyébként, hogy nem jó. Csak a segítés vágy és a megfelelési kényszer felvitt a létha tetejére, majd szégyenszemre le kellett jönnöm bevallva, hogy ott nekem nem jó, és onnantól nem tudtam már a művészetre figyelni. Figyelj, én ott összefosnám magam. Te neked nincs tériszonyod? Köszönjük! Lehetre nem nagyon nézek. Még egy picit lehet. Ezt rossz nézni, nem haragszik a pernyő, ha megfogom a lábad? Bocs, de ez én rosszul vagyok ettől. Valahogy át kéne fűznöm ezeken. Toni, hogy érzed magad, hogy az első kép felkerül az első kiállításon a falra? Látom az örjöngő izgalmat rajtad. A csajok előtt teljes mértékig elvesztettem a férfiasságomat, hogy nem állhatok a létrán, úgyhogy már kezdtem egy kicsit feszengeni. Legjobbkor jött a perny, hogy elvigyem hamburgerezni. Szevasz, Hajós András. Kérnénk is talán. Te csinálsz nekem hamburgert? Én csinálom nektek hamburgert. Elfér a fejed, ha fölállsz itt benne? Pontosan rám van tervezve ez a busz. És ismerted a helyet egyébként? Az elmemszármat? Aha. Ide járok évek óta. Ja, mindenki hát akkor téged innen választottak ki hamburgeresnek. Igen, így van innen. Én Szegedre járok egyetemre élelmiszermérnöknek. Élelmiszermérnök. Ja, hogy éremszemlélőt értettem, aki megfog mondjuk egy 100-ast, és így nézi, élelmiszermérnök. Ja, hát akkor azért végül is szakmailag. Igen, szakma. Itt lakó is vagy egyébként? Hát itt próbatermet bérlünk mi is itt a Vágóiron belül, nem. Még zenész is vagy jelenleg. Elektronikus zenét hallgatunk is, azzal próbálkozunk. Aha, Goa? Kicsit Goa. Ja, értem. Hogy mennyire ismerős. Voltam már Goa partin. Az volt benne az érdekes, hogy tudtam, hogy mikor kezdődik, de nem tudtam, hogy mikor van vége. És abban sem voltam benne biztos, hogy ott vagyok-e még. De erről nem a Goa parti tehetett, és ez régen volt. Itt mindenki minden, egy ilyen művésztelepen természetesen mindenki művész. Ezt ugye el is vártam, hogy egy hamburgert készítő se csak szakás legyen. Ez egy nagyon fontos feladat, ő ad enni ezeknek az embereknek. Az, hogy ezt szeretettel csinálta, az nekem borzasztó szimpatikus volt. Csajod, hogy bírja ezt az életet, hogy itt azért pörgés, meg néha italvás? Teljesen rendben vagyunk, 3 éve. Gondolj bele, az nagy dolog. 17 év vagyok házas. Miről beszélsz, kisfiam? 3 év. Volt már olyan, hogy egy párkapcsolat ezen a helyen, vagy a te életformádon ment szét, hogy az már túlzás volt? Persze. Az összes. Ja. Mit tudálsz itt a legjobban csinálni? Bunkó zenekari menedzserrel vitatkozás hajnali 2-kor? Az nagyon durva volt, igen, olyan volt. Volt egy srác, aki bele akart püsülni a bocsi kajakközben. Itt valamelyik hangfalba, bosszúból. Majdnem levertem. De csak majdnem azt is. Szóval így végül is, az akkor nem vagyok túl boldog, amikor ilyen van. Ilyen határozott, kemény csávó is tudsz lenni, ha kell? Amikor az élet rákényszeríti az embert, akkor te is főnök vagy otthon, nem? Én nem. Vagy a zenekarba. Én felállok, és kikérem magamnak, hogy hol a papucsom, és fölveszem. És csinálom, amit mondanak.
Most akkor zabáltunk. Mi lesz még délután, vagy mit mutatsz még? Hát figyelj, még csak egy kis részét láttad az egésznek. Még fönn nem is voltam egyáltalán. Nem is igen, ott rá is felső szintűre, sőt még igazából a klubszobát sem láttad, úgyhogy Klubszoba. Jó. szépen megnézzük. Van még látnivaló. Van még bőven. Pernye körül van egy ilyen alapító atya hangulat. Látnivalóan nagyon jól érzi magát ebben a közegben. Neki a baráti köre, a nyíregyházi kemény mag, és ezekkel ő tényleg jól el van. Szia, Hajós András! Mihály György. Szavasz Bőrönd. Szavasz, Dervipár. Nekem Mihály Györgyöt mondtál, neki Bőröndöt. Hát igen, ez a kettőség megvan, hogy művészként Mihály György, de amúgy mit hoztam az underground vonalról, az meg a Bőrönd. Az, hogy lett a neved, a Bőrönd? Hát ez ilyen stász, 16 évesen Bőrönden mentem mindig iskolába. Benne volt egy utcakő, alsónadrág, egy kis pálinka, meg néha egy-két könyv. Aztán így rám ragadt. Először Kisbőrönd voltam, aztán... Miért Kisbőrönd? Volt egy bátyád, aki volt Így a van, Bőrönd? ő a vad Bőrönd volt. A vad Bőrönd? A vad. Neki is volt egy bőröndje egyébként? Igen, igen. Ezek a képek ide készültek, máshova készültek, most ide hoztad őket? Egyet direkt ide készítettem ezt a nagy képet. Aminek annak ellenére, hogy 5 darab bikafej van rajta, a fej nélküli kép. A fej nélküli nép. Hát igen, Ja, igen, a fej nélküli ugye hát ez nép. a vágóhídról. Most már oké, csak azt hittem, hogy ez egy fricska, hogy fej nélküli kép. Bőrönd irányító, ez egy karmatisztító kép. Így van, hát Így ezért van. csináltam. Ezért csináltam. Hát, hogy ott az a fehér lyuk, amit holdnak Aha. nevezhetünk holdnak, vagy fehér lyuknak, azon a megtévedt, a több 100 év alatt, 150 év alatt felhalmozódott sok kósza marhalélek, azon keresztül tud Kimehet, távozni. így És van. pont ebbe a szobába fog bejönni. Hát figyelj, amikor ez együtt majd. itt gyömelünk, akkor 100%, hogy elindul a folyamat. Bocsánat, az a helyzet, hogy mindjárt kezdődik a megnyitó, és nem tudott eljönni a szaxofonos, és kellene valami Nem tudok zene, szaxofonizni. úgyhogy hát nem rád tudom. Kiváló gitáros vagy, hozok neked Én egy egy hangszert. nagyon közepes gitáros vagyok, nagy pofával, de ha hozol nekem egy hangszert, akkor gátlástalanul játszom rajta valamit. Kiállítás megnyitóban. Most ez Határozatosságú, létfontosságú lenne gyakorlatilag, úgyhogy ha a Möszi képes most hasznosá tenni ennyit a magát, művészetről. nap Jó? végére, Hát akkor... nyilván most érd meg De a majd még ezt sajátodat. folytatjuk, mert egyébként András, engedd meg, hogy te legyél az első. a fellépés előtt? Lehet rád számítani akkor ebben. Már nem először találkozom a dobozból kilépve azzal, hogy kihasználnak és gyermekrabszolga munkára köteleznek, de hát nyilván a híremet nem ugorhatom át, úgyhogy kiállítás megnyitót kellett bevállalni. Jó estét kívánok! Nem volt szaxofonos, aki fújjon, ezért én szívok. Ez lett a vége. Egy montázs technikával készült dalt fogok eljátszani. 4 alapdal van a popzene történetében. Az első típusú dal a Nagyon szerelmes vagyok. Ezt bíznám rád. Amikor te felemeld a kezedet, akkor a Nagyon szerelmes vagyok című dalt fogom játszani. Utána a Hölgyé lesz, a Meddig kell még élni, ez a másik típusa a popzenének. Rád bízom a harmadik típusú popzenei dalt, rettenetesen kanos vagyok, erről szól a popzene történetének másik halmaza, és az úri emberre szeretném bízni a 4. típusú dalt, Elmúlt szerelem. Szerelmes vagyok beléd, mint egy olló, aki szétvágja az újságpapírt, de meddig kell még élni, meddig kell még élni, meddig kell még élni, oh yeah. Nagyon hiányzik az, ahogy az olló lába közé becsúszik a nagyon kanos vagyok, gyere baby, és vágj szét, nagyon kanos vagyok, elmúlik a szerelem egyszer. Ahogy a ragasztó is elenged egyszer. Hú, az melyik volt? Meddig kell még élni? Meddig kell még élni? Amikor vége lesz mindennek, akkor már jobb lesz, és te sem hiányzol annyira, mint rég. Köszönöm szépen, és fogadják szeretettel.
nem érdekel a képzőművészet, nem tudok érdeklődést kicsikarni magamból iránta. Nem, tehát, hogy elsiklik a szemem fölötte. Én a zenét hallom, meg már bizonyos dolgokat látok, ezt lehet szégyelni, nem érdekel nem tudok mit csinálni ezzel, nem érdekel a képzőművészet. Itt vannak a próbatermek, klubszoba, majd később bemegyünk a klubszobába is. Üdvözöllek a stúdióban. Szevasz, Hajós András. Hajós András. Petri Gyuri az egyik legjobb barátom. A Lustadi körmester személyesen 10 féle hangszeren játszik, tehát hogy zongorázik, dobol, gitározik, basszusgitározik, énekel, dalszöveget ír, dalszerkeszt. Steppelek. És még steppel is, majdnem mint Aster. Ilyen sok képességű zenésznek meg kell tanulni a saját közönségének is lenni, az a legfontosabb. Igen. Ez még eszembe se jutott. Akkor végképp senkire nincsen szükség. Egy ilyen hosszú nap után szerintem itt tudnál megpihenni. Ez egy nyugodt hely, itt nagyon gyakran szoktak aludni emberek. Én például így szoktam, javaslom ezt, olyan, hogy igen, nem a világ legkényelmesebb, de ha összetudod jól, akkor jó, hát valahogy így el lehet. Egy párnát azt lehet, hogy majd elfogadom. Figyelj, azonnal hozom is. Köszönöm, édes vagy. Addig kipróbálom ezt, hogy hova rakjam magamat. Minden normális ember megriadna attól, hogy egy stúdióba kell aludni. Én szakmai ártalomból kifolyólag pont fordítva vagyok ezzel. A legutóbbi lemezünk felvételén dob hangosítás közben aludtam a dob mellett. Valami felbecsülhetetlenül mocskos szivacson. Ha van egy hely Magyarországon, ahol nem kell korán kelni, akkor ugye ez a hely. Igen. Jó. Fél egy. Szeretném mutatni, hogy az ágynak ilyen hangja van, akkor biztos sokáig és jól fogok aludni. Jól van. Jó éjszakát, Jó köszönöm. éjszakát. Jó pihenést. Szevasz. Jurikám, csak csendesen. Jól van. Hogy aludtál? Hát, arra van a bugyi bemutató. Ja. Apa, és mikor lesz a roburozás? Most lesz, kisfiam, most lesz. Megtanultunk tegelni. Én személyesen akarok osztani. Nem fújjuk ezt át az orromon? Szevasztok! Szevasz. Jó reggelt. Hogy aludtál? Hali, hát azért Egy jó kávé, nem? Azt nem vagyok 10 éves. Na figyelj, mester, Na mi lesz ma? ma főzni fogunk. Az jó. Megyünk egy kört a Roburral. Az nagyon jó. Igen. Ja, igen, Reggelire és is hamburgert kell lenni? nem, most elmegyünk végül is egy füst alatt letudjuk azt, hogy megvesszük az alapanyagot a kajához, meg kajálunk is meg eszünk is egy jót. Reggelire sült kolbászt fogunk enni? Vagy töltött káposztát. Vagy oldalast. Menjünk is. Kesztyű nincsen? Hát ehhez nincs is értelme, még amúgy is. Jó. Nincs, ez olyan kevés, hogy tegnapi buli azért nem volt olyan vad. Jó. Okay. Nincs benne halott kamaszlányfej, meg ilyesmi? Nincs. Vihetjük is. Nem is vagytok ti olyan rossz és romlott életűek, mint hogy az ember képzelné. Most komolyan, tegnap előtt még ide benéztem volna, és meglátlak titeket. Azt mondtam volna a kamaszlányomnak, hogy ő azért ne jöjjön ide. Közben meg azt látom, hogy te egy teljesen rendes vendéglátóipari dolgozó vagy, figyelsz mindenre, ANTS, szemétkivétel, Minden, persze. Ez szerintem mindenki hülye, aki nem délbe kell, kolbászt eszik, és utána bográcsozik. Egyébként évi egy napot tudok én is így csinálni, az év több napján én is hülye vagyok, de természetesen dolgozni kell.
figyelj, közben hova lett Gabriel? Lemorzsolódott az előbb még itt? Lemorzsolódott, de biztosan elő fog kerülni. Ja, tényleg szellemüzemben nyomja. Ugye, hogy így nem is szereti ezeket a nagy kalandokat, nem? Ő mindig csendben vagy. Van, hogy kitör, és akkor igen. Őrület van. Azért vannak meglepetések abban a fiúban. Kérnek, hogy mondjál az egyik versét. Költő? Igen. Gabriel költő? Na ezt szeretem ebbe a világba, amiben te is élsz, hogy egyszer csak valaki, aki egyébként szellemnek látszik, az költő. Igen. És legalább megjelennek, vagy elmondja, vagy estek? Régen jelent meg azt hiszem egy verses kötete. Nagyon régen, még amikor Kecskeméten élt. De ez egy olyan sztori. A költészetről, mert megéreztem a hurkaszavat. Igen. Jó napot, sziasztok! Szevasz, Zorikám! Ha valami még jó a délbekelésen túl, akkor az a véres hurka, májas hurka reggelizés mustára. Nem tudom ennek az anatómiáját, meg hogy update szinten ez hány pontot ér, de jó hurkát tenni reggelire. Hát akkor jó étvágyat. Cím? Kocincsó. Mégis elfeledkeztem róla, hogy van egy barátnőd. Most hol van ez a kedves lány? Dolgozik. Asszisztens a Magyar Képzőművészetek Szövetségében. Kedves munkácsi díjas öreg bácsikkal dolgozik. Nap mint nap öreg művész bácsikkal. Meg persze fiatalabbakkal is. De azt nem szereted. Jó, nem vagyok szeretékeny típus. Szevasztok. Köszönjük. Sziasztok! Ez kemény volt. Na hát akkor, irány haza. Szerintem a plusz kolbászt nem kell. És megvan a kutyának is a kis izé. Hello. Ja, betömkeztek. Kész nyers húst. Péter, hadd mutassam be az elnök urat. Szia, Hajos András. Igazgató úr, elnök úr? Így van. Ez a leosztás? Ketten vigyázok itt a rendet és a házi. Te is annyi egyházi mag? Vagy. Nem lakik ezt be a hűtőbe? Dehogy nem. És utána pedig én azt javaslom, hogy induljunk el egy kört, menjünk a telepen. Apa, és a roburozás? Mikor lesz a roburozás? Most lesz, kisfiam, most lesz. Gyere. A gimnáziumban még tervezgettem a barátaimmal, hogy majd veszünk egy roburt, és akkor egy nyáron át elmegyünk ide, de ezekből természetesen semmi nem lett soha. Hol néz a robúr? Megérkezik a főnök úr, és nézd csak GBL a háttérből ide. Hello! Szevasz! Jó napot! Szevasz! Hello, bello! Azt a mindenségét! Nagy kis gyönyörűség. De szuperség! És ez fel is van újítva, vagy ez így maradt ilyen jó? Nem, ez fel lett újítva. 30 ez jogosult kimenni a városba egyébként? Természetesen rendesen rendszámmal működik, olyan, mint egy normális busz, 20 fős. Menjünk. De komoly érzés. Kis belső retro lelki utazásom egyetlen érdekes pontja az volt, amikor hátranéztem és megláttam, hogy Gabriel ott van a robúrban. Egyébként arra meg most megint nem tudnék megesküdni, hogy mikortól nem volt ott. De lehet, hogy Gabrielnek van egy ilyen féreglyuk átjáró képessége, és időnként bizonyos terekben ott van, más terekben meg nincs. Kicsit érdekes a rugózása. Aha. Végsebesség? Végsebesség ennek? Hát 80 körül, de ezeknek a gépek... Ezek már le lehet menni Balatonra. Persze, hát kérlek szépen, mi a másik két robúrral mindenhova szoktunk járni, egész ország területén, fesztiválokra, külön rendezvényekre. Ez a sok minden, ez mi itt egyébként? Ezek raktárak, illetve leginkább műhelyek, raktárak, logisztikai cuccok, persze, nagy kár, meg ilyesmi. Hatalmas területről beszélünk. Több mint 200 zenekar, formáció próbál ezen az iparterületen. Rengeteg próbaterem, stúdió és hasonló ilyen. Na figyelj, most ezen a szakaszon küld meg egy picit haladjunk. Ezt akárhogy is ráz, akarom érezni. Sebessége. Szia Vera! Hello! Segíthetek?
Hát örülnék neki. Ebben jó vagyok. Na, hagymapucolásra kevés jelentkezik. Mennyi hagyma kell? Hát az összeset meg kell pucolnunk, mert sokan lesznek éhesek. Valami szerintem. trükköd a hagymaszag ellen? Hát itt szabadtéren szerintem nem számít, otthon meg én sírni szoktam. Nem otthon vagyunk. Tényleg, ha ezt említed, ezt a szabadtér otthon, most akkor te hogy vagy ezzel? Ti azért laktok valahol, Pernyével. Igen. Az az otthon? Ezt is úgy szokta hívni sokszor, hogy hazajön ide, meg Nyíregyházit is, csak szövegkörnyezetből csak kiderül, hogy és hogy ismerkedtetek meg? Könyörgöm, mondd, hogy itt, mert az lenne a szép, nem? Itt találkoztunk. Te eljöttél ide, mert kinézted az internetről, hogy most a gyilkos Nyakcsigolya zenekar játszik, és hisztérikus csípő performance van. Igen. És akkor eljöttél a barátnőiddel narancssárga hajba. A barátaimmal, fiúkkal barátkoztam csak. Ja, igen, rózsaszín hajam voltam úgy. És milyennek láttad Pernye urat elsőre? Vagy te tudtad, hogy ő itt a főgóré? Nem, azt gondoltam, hogy egy pultos fiú, mert hát itt mindenki a pultban volt egyébként, szóval itt a kis klubszobában. Pernye szerint én azonnal beleszerettem. Nem mondom, tetszett egyébként, de... Azért az fontos, tehát hogy úgy formára, úgy ránézésre, úgy rögtön azt mondtad, hogy ez jó pasi, azt tetszik Guszta. nekem? Guszta, ezt a kifejezést használod? Szóval és akkor láttad, hogy guszta. És hát annyi volt, hogy kerülgettük egymást egy darabig, aztán volt a klubszoba megnyitó április 1-én, és akkor megkérdezte, hogy van-e kedven megcsókolni, és utána azóta együtt vagyunk. Tehát ez a főnöki határozottság, az akkor is jellemző volt rá? Hát ő akkor megint csak a pultban volt egyébként, és akkor így a pulton keresztül adtunk egy nagy puszit egymásnak, úgyhogy lehet, hogy úgy alakul majd, hogy összeházasodunk, meglátjuk. Tehát így nem te el tudnál képzelni most ebbe a jelenlegi életformába, ebbe a pörgésbe, meg ide-oda menés, meg kiállítás, meg bútorgyűjtés, meg fotelégetés, ebbe el tudnál képzelni egy gyereket? Ó, nem. De úgy általában, mint gyerek, az nincs ellenedre? Nem, nincs a menetrendben nagyon gyerek. Szüljön más. Hát, na jó, nem én fogom itt a demográfiai győzködést bekezdeni. Hogy el tudom képzelni, mert szóval nagyon szeretem őt, hogyha úgy van, hogy tudom, hogy lehetne rendelni és ráhasonlítani egy gyerek, és ráadásul nagyon okos is lenne, meg minden stimmel, de akkor persze így bevállalnám, de hát így eléggé lutri. És nem érzek kedvet. Na jó, nem kell a hagyma a Pernyének, szerinted? De meg már befejeztük 100 éve, úgyhogy menjünk. Itt még van a hagyma. Nagyon köszönöm. Azt kell, ráküldjem? Mehet rá, a felét vagy a egyharmadát hagyd meg, mert azt majd az izével tesszük rá a végén. Jó. Jaj, de jó. Így van. Köszönöm szépen, ennyi így jól is lesz. Most rájössz még egy kicsit? Annyira én nem akarom összefüstölni magam, megmondom. Ja, akkor odébb jövök vele, csak a borsozást még megcsináljuk. Ez esti zsúrra készülök. Meg Natiékat nézzétek meg, a Natisféle fotózás szerintem. Nem tudom, ismered-e Natit? Ő fog ma pultozni, egyébként ő itthoni híres underground énekesnő is, több zenekarban játszik. Aha. És most egyébként pont ilyen bugyi bemutatója lesz. Bugyi bemutatója? Vagy valamilyen fotózás. De ki fog jönni valahova, és így bugyiba jár? Nem, hanem egy tűzdománcos barátnőm, mert régebben én is tűzdománcoztam, és pont most itt összefutottam vele, és csinált ilyen... Imádom, ahogy éltek. Tűzdománcoztál régen, és most bugyi bemutató van. Most tényleg itt akarok maradni. Úgy, hogy tűzdománc van rajta, és Natit pont most fogja fotózni itt egy szomszéd épületben. Hogyha van kedved, gyere már át hát bugyit nézni, tűzdománcos bugyit nézni. És ez valahova készül ez a fotó, vagy valami magazinba, vagy ezek a projektek, amiket itt látok magam körül, ezek hova tartanak? Ezek a művészeket segítik. Tehát lehet, hogy most pont az Imolának a katalógus fotózása van, közben meg Nati lehet, hogy a következő koncertjén hordani fogja a Zománc bugyit. Na jó, de előbb-utóbb az embereknek meg kell élni valamivel. Én pont nem akarom ezt az öreg dumát nyomni, mert egyébként... De hát erről van szó, hát zenélésért valamennyit kap, közepultozik Nati esetében, vagy ott van Imola, aki tényleg Zománc művészként dolgozik, és hát a zenészek is, tehát a többiek is, akik itt megfordulnak, azért általában van egy polgári foglalkozásuk. Arra van a bugyi bemutató. Soha nem foglalkoztam a bugyikkal. A bugyi volt mindig az a határterület, hogy vagy azzal foglalkoztam, ami előtte van, vagy az, ami mögötte. De magával a bugyival szerintem életemben nettó 7 percet töltöttem el. Hello! Nézz a kamerába! Ó, ja, hogy ez van?
Én egyébként azt lenyűgözőnek tartom, hogy emberek szinte levetkőzve lemerik fotóztatni magukat. Azt mindig az egyik legnehezebb munkának tartom, mondjuk lelki értelemben. Én képtelen lennék rá, szerintem még akkor se, ha jól néznék ki. Ezek a csajok meg csinálják. Most nem foglalkozik azzal, hogy ő van-e olyan szép, vagy nincs olyan szép. Ő egyszerűen azt éli, amire mások vágynak. Ez irigylésre méltó. Menjünk főzni. Jó. Sziasztok, nem zavarunk tovább, dolgozzatok szépen, megyünk főzni. Hello. Mi is kérünk a kajából. Hajaj, csináljuk rendesen. A fejnemű fotózáson egy idő után már kellemetlenül éreztem magamat, mert mégse jó közelről egy pucsító modelllányt nézni, meg hát ők dolgoztak ott, tehát zavartunk. Úgyhogy meg Verán is láttam már, hogy zizeg, mert még sok dolga van, úgyhogy szépen átvitt engem a klubszobába. Szevasztok! Szeva! Tripsánszki Dávid! Hello, is. Ők is rendeznek ide egy fesztivált, ami ugye Itt mindenki klub rendez egy teljes fesztivált. területen. Ide leülhetek? Ti mik vagytok? Grafikusok? Hát mindennel foglalkozunk igazából, ami Jó, az persze. adással kapcsolatos. Számunk, Adás? igen. Már adás, mint adás egy vagy átadás? tudás átadásra gondolunk. Ja. Igazából matricákat készítünk. street artosok vagytok? Vagy mi ennek a hivatalos neve? Szabadon. Igazából ezek Szabad képzőművészek? Vagy mi ez? Igen, például Valami- tegnap este is itt voltunk, utána hazamentünk, 1:30-ig festettünk. Nem az, hogy jó-e vagy nem jó, hanem belőlünk ez kijön, és ezt át szeretnénk adni a külvilágnak És is. akkor ilyen kis apró videókat is csináltok? Ja, ezek mikor például- elmegyek pisilni egy szórakozó helyen, akkor másfél óráig ott maradok, mert nem tudom elolvasni, hogy Pontosan. mit jelent. Tovább gondolásra készített. Aha. De ti ezt tanultátok, vagy abszolút autodidakták vagytok? Hát én gyerek, mikor? Általános iskolás harmadikos koromban nyertem az első jó levemet az egri nők csatájával. Aha, tehát te mindig is rajzolt. Te is ilyen rajzolós gyerek voltál? Hát így általános iskolában nem voltam így jó rajzból, de én ilyen teljesen más dolgokat rajzoltam, mint amit ők kértek az órán. És akkor Edith néni egyest adott, de közben meg 3-as voltam. 3-as voltál rajzból? Igen, igen. Nem csoda, hogy az utcán kötöttél ki, mint művész. Jó. És mennyi idősek vagytok? Én 25 éves vagyok. 28. Hát akkor már mondhatjátok azt, hogy gyerekkorotokban. Hát És nagyon hogy fiatalabbnak néztelek titeket. Köszönjük szépen. Hát az utca. Vissza a frissesség. Én nem készítettem el életem első street art De matricáját? tudod mit? Nem street art matricát, hanem mondjuk megtanítunk egy kicsit úgymond tegelni. Mondjuk egy ilyen hajós one. King teget berakunk, mit szólsz hozzá? Ja, Ne, én az nem ezt az ego trippet szeretném futtatni. Nem, de- ez a saját magad megismeréséről szól. Igen? Persze, Ja. megtanulsz megbocsátani minden egyes falért, amit kiraksz magadnak. Minden egyes falér, amit kirakok magam elé, vagy hogy? Nem, ha kiraksz, kifújsz. Ja, én nem fogok fújni. Tudom. Na, hogy kell tegelni? Találjam Engedd ki el. Igazából annyi a lényege, hogy Engedd szabadon el! vigye. Szeretem ezt a művészetet. Saját aláírás gyakorlással szórakoztam annyit, mint mindenki életében, hogy legyen olyan menő, mint láttam apukámét, meg aztán láttam tanárt, akinek ilyen nagy krikszraksza van, de saját aláírásom menősége az itt soha nem érdekelt. Ennyi. Nagyon absztrakt. Yeah. Hátul itt vannak pont egyébként a Ja, amúgy rajzai. ezeket meg én csináltam. Ezeket én golyóstollal Ettől készítem. félek, ezzel nem akarok egy szobában maradni, erre nem szeretnék ébredni. Szerintem ő jó állt. Jó, ez mindegyik jó. Ezek másoknak a kis önarcképei. Ez például a túl sok ego által befolyásolt külkép, amit emberek magukra láttatni akarnak. És a csontvászkezű Ő fagy pedig is. 1000 év Szabira ment. Csak kicsit benne ragadt a flashben. Aha. Mindig ez a nagy kérdés, hogy ez a szabad, sok mindenre nemet mondó, ellazult csak a adásra, a művészetre, a fontos dolgokra koncentráló életforma, ez meddig tartható fenn, hogy mikor lesz ebből elege valakinek. Na gyerekek, megérkezik a kaja. Kondé, Végre, Ide? én még csak a levét Na, ide kóstoltam. nyugodtan. Azt kell mondjam, hogy Fernye igazat beszélt, állat.
Állat de nem lesz. van kanál. Oké, Wow. kiderül, hogy milyen, gyerekek, hozom a tányérokat. Kell lenni. Én tartozok Gyertek, mindenki jöjjön! Kész a kaja! Ebéd! Ebéd! És ebéd mondtuk éjszaka. Következő kié lesz? Én személyesen akarok osztani, és ha nagyon megfigyeled, akkor az egyik káposzta az pont a tegemet kiadja. Érted ezt? Erre odafigyeltem. Vera is eszik? Igen. Én is eszek. Vagy ti közös tálból nyomjátok? Igen. Ja, igen. Várjál, akkor Köszi. átülök ide. Egyen az ifjú pár! Amikor kis kamasz voltál, erről álmodtál, hogy itt fogsz egyszer a helyen ülni a tökéletes nővel, a sátor alatt, és a saját főztődet eszed? Az a helyzet, hogy... Hát nem. Nem tudom. Mi akartál lenni? Rockstar. Hát az vagy. Hát, de tudod, én azt hittem, hogy olyan rockstárság, mint a Mötley Crüe videóklipben, amikor Tommy Lee-t forgatják körbe-körbe a dobszerkóval. Megcsinálom neked ma este. Mindenkinél van egy nagyobb rockstar, igen, és egy kisebb is. Érted? Nem tudsz. Igen. Nem tudsz olyat mondani, akinél lejjebb még ne lenne. Néha úgy érzi az ember tényleg, hogy igen, de nem vagyunk elég tehetségesek, hogy mondjuk rockstarként tengessük a mindennapjainkat, de közben meg máskor meg úgy érzem, hogy igen. Amikor megírom azt a dalt, ami a következő, a soron következő, akkor mindig úgy érzem, hogy megváltom a világot. De így is van. Én beszoktam dugni ilyen atombiztos helyekre CD-ket, és arra saját CD-met, és arra számítok, hogy mikor kihalt az emberiség, és egy új faj feljön, akkor megtalálják az én CD-met. Megfejtik. Nem lesz minden és az lesz. De valahogy dekódolják. Megfejtik. Igen. De mi van, ha Kozsó jobb helyre rakta az ő És mi van akkor? Komolyabb probléma. Figyelj, tök jó életetek van. Hát buli van. És úgy, hogy közben rendes emberek vagytok, képzőművészek, vállalkozók, zenészek. Igen, jó kis életünk van, nincs ezzel semmi baj. Ha rockstar lennél, akkor lehet, hogy azt se tudnád, milyen városba egy szállodai szobába feküdnél szanaszét. Igen. Ő már rég elhagyott volna. Igen. Úgyhogy így a jó. Hát így a 6 jó. milliárd dollárért unottan lépnél föl valami csarnokba. Ez a hely nem csak azért van, meg nem arra való csak, hogy ez egy munkahely legyen, meg nem tudom, kiállításokat rendezzen, ez azért is van, hogy ők jól érezzék magukat. Ez rettenetesen jó, ez irigylésre méltó, mert egyébként így kéne mindenkinek dolgoznia. Jó étvágyat kívánok! Szerencsére ez almali. De ízlik? Ugyanúgy rendben van? Vagy még nem Majdnem kóstoltad? söríze van, érdekes. Merre jártál? Vagy inkább azt mondják, hogy hol nem voltál? Vagy te itt voltál végig? Nem, hátulról figyeltelek benneteket. Neked hogy porcelántányérod van? Magam mosogatom. Ja, és akkor gondoltad, hogy Hozzak ezzel- még? Nem, Sokkal köszönöm. jobb, mint műanyagból enni. Én bevallom, hogy lehet, hogy igénytelen vagyok, de nekem tök mindegy, nekem ebből is jó. Figyelj, én azt hallottam, ezt muszáj ezzel megpróbálkoznom. Úgyis tudom, hogy nemet fogsz rá mondani, de mi van, ha véletlenül nem mondasz nemet? Nekem azt mondták a hátad mögött, hogy te egy nagyon tehetséges költő vagy. Valahogy nem lehet, hogy megismerjem egy versedet? Mondok mondjuk 4 sort, tehát teljesen nem ide illik. Ez Utcák kegyetlen. árnyékából felhőtt Gomaics után, beteg nyarunk, míg taknya fúló őszbe lábbal, s matiné áron, a pupilla verdeső délután, WC-s nénit épít némi penetranciával. Hát most ehhez jutott eszembe egy kaja közben, bocsi. Köszönöm, egyébként. Stílusával. Köszönöm, értem. Hát igazából némi olykor felcsillanó forma érzékel, a semmiről beszélek, mert a gondolati versek abszolút nem vonzanak. Inkább a hangulatfestések. A pepecselés, az impresszionizmus, meg ezek a lópikulák. És most van nőd? És hogy látod, lesz? Most, hogy körbenézek, nem nagyon. Te nagyon nagy hippi vagy. Jól látod? Hát,
Ez egy ilyen Kerouaci életérzés, vagy ezt te nem életérzésből nyomod, csak így alakult? Vagy ez a te választásod, hogy így élsz? Elkezdtem is, aztán egyszer csak beleöregettem. Tehát tegnap előtt 20 éves voltam, most 44 vagyok. Ezt sajnos ismerem. Egy kicsit nehezebb helyre jönni már a másnaposságokkor, tehát még 32 évesen látszott először rajtam, hogy másnapos vagyok, tehát karikás volt eszemben, odáig nem. Lassan meg kéne nézni, hogy mi a helyzet bent. Jó? Mert szerintem indul a gemelés. Előtte nem fúrjuk ezt át az orromon? És onnantól már R33 klubtag lehet. Ha ezt megcsináljuk, akkor onnantól R33 klubtag leszel. Lenne, így valaki lennék végre, hogy na, hajós végre megmutattam. A gemeléstől mindig tartok, ha lehet nem veszek benne részt, mert a gemelés az egy, én megítélésem szerint egy ilyen kicsit agresszívabb, exhibicionistább zenész agresszió, az az emberkedésről szól, pont nem azt a részét mutatja meg a zenének, ami szerintem fontos benne. Az volt a szerencsé, hogy itt nem ilyen valakinek a dalai vagy meglévő dalok, hanem ha már gemelés, akkor legalább teljesen free-re vették, és akkor mindenki, amint eszébe jut, valami alkalmazkodás. Nagyon jó pszichológiai terep egyébként a gemelés, mert rögtön kiderül, hogy ki hülye és ki nem. Az R33-ban nagyon jól éreztem magam, egyik, vagy talán a kedvenc helyszínen volt, ami persze nem meglepő, hiszen csomó olyasmit kellett csinálnom, ami egyébként nekem nagyon jó, de a szemét kivívésen túl azért alapvetően kolbászt kellett tennem, hamburgert kellett tennem, jó értelembe vett bolond művészekkel kellett találkoznom, zenészekkel, festőkkel, én magam is zenélhettem, lassú tempó volt, délbe kezdtük a napot, éjszakába csúsztunk, bográcsoztunk, tehát ez egy igazi buli volt. Egy picit azt érzem, hogy itt még talán itt is maradnék. Lehet, hogy ide költözöm, nem hívott fel a feleségem? Jó, mondd a számot. Jó van, szevasz. Szevasz, barátom. Aztán vigyázz magadra hazafelé. Nagyon jó helyeken jártam, érdekes világokat láttam. Boldog új évet! Különböző kultúrák, emberek az ő szemükkel közelről. Citromlevél. Citróm ugye csinálod. Az életben nem jutnék el, meg nem is fogok szerintem még egyszer kínai családhoz. Ni hao! Zsinagógába se sokat fogadnak be így. Jaj, milyen jól ez a kép. Tessék befárad, éppen jól jött. Pont disznóvágás. Cigányokkal disznót vágni se minden nap szokott az ember. Krisna völgybe talán eszembe se jut soha, még csak meg se állni autóval sem mellette, mert úgy gondoltam volna, hogy jó, hát azok úgy ott vannak, majd olvasok róluk. Mindjárt jó lesz, csak így. Talán ami a legjobban meglepett, az Pannonhalma volt. Nem gondoltam volna előtte, hogy ilyen jól fogom érezni magamat. Ne bunkoskodjál! Ahol a legjobban megleptem magamat, az a katonaság. Ott még valami büszkeséget is éreztem, hogy képes vagyok leereszkedni a magasból. Ezen túl sokat nincs mit gondolkodni. Hát ezen nincs. Nagyon finom. Nagyon jókat kajáltam, érdekes emberekkel beszéltem, úgyhogy óriási trip volt, csak azért ez fárasztó megismerni a másik embert, de megéri.